So last week I got a sneaky look at F1 Manager 23, an exclusive presentation on the game, some of the changes from the last game. But let's get you guys caught up. So basically F1 Manager is a game. Mi az, ami először feltűnik számunkra? Az új design. Mindenféleképpen. Azok a zöld részek, nem tudom, hogy mit jelentenek. DRS zóna? DRS zóna. Szerintem azok a DRS zónák. Benő. Hát most a design az olyan, amilyen, és ez valakinek vagy tetszik, vagy nem. Több kameraállás van, ha jól látom. Itt alul. Több kameraállás van. Ennyi. Azt hiszem ennyi. Game where you don't actually drive an F1 car. You are the manager of the team. You manage the upgrades, the drivers, the pit crew. You can give your drivers tips on when to push, when to save the tires, when to use all the fuel, when to use the ERS. It's all up to you. So you are the ultimate F1 manager, and there's a lot that goes into it. There's a lot of micromanagement, but it's a lot of fun. I really enjoyed the first game. There was a little bit of criticism about the first game. There wasn't enough updates and stuff like that, and patches. Definitely saw criticism quite a lot. But we do have a new game. It's coming out summer 2023, so not far away, on Steam, the Epic Games Store, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X and S. So this... Norrisnál miért van 100 kg üzemanyag? Hogyan van ott 50 kilóval több? Abba az autóba. Erotikus lett a hangom? Na. Ha-ha! Izgalomba jöttél, mi? Húha. Start with the main sort of headlines. We have 23 races, of course. The 6 F... Ja, azt a kurva, most nézem, milyen grafika van. Király. Tehát ezt a homályos, ezt a homályosodást, ezt a homályos effektet levették róla. Menő, baszki. A new gameplay mode, and yeah, we're going to talk about that straight away. So this is all I can say about this new mode. It's called Race Replay. It is an exciting new gameplay mode coming to F1 Manager 2023, which will bring players closer to every twist and turn in the 2023 F1 World Championship, allowing them to rewrite key moments. We have more to share on this with players very soon. That is all I can say about that. I think it pretty much says it on the team, the description. That yeah, I won't say any more in case they get in trouble. Elég durván mozog a felfüggesztés, igen. Some gameplay, some screenshots, the announcement trailer which was launched just now, so you can go and watch that if you want to. Right, so let's talk about deeper pit stop management. You now have a new role in your sort of arsenal of employees called the sporting director. His job is to basically manage employees. Micsoda? Called the sport. Jézusom! Ez így eléggé érdekesnek tűnik. Első ránézése. Tehát lényegében nem tudom, hogy mi alapján lehet majd módosítani a box személyzetet. De hát most ez olyan újítás, hogy hát könyörgöm, ezen tavaly sem múlott semmi. Tehát, hogy box kiállás engem kurvára nem szokott izgatni. Hát olyan gyorsak voltunk, mint a rakéta. Hát szóval soha nem múlt. Sose voltak annyira durva csaták, hogy a box kiálláson bármi múlt volna. Nekem legalábbis ez a véleményem, ez volt a tapasztalatom. Vagy ha múlt, akkor soha túl megelőztek volna bennünket mindenhogy.
jó egyébként, ettől függetlenül tök jó, hogy mélyül a játék, jó látni, hogy mélyül. Aztán, hogy most ezzel hogyan leszünk, hogyan kapunk jobb élményt, mitől lesz nehezebb, nem látom át, de remélem, hogy ha megyünk tovább, akkor majd kapunk még ízelítőt. Aha, na ez már menő. Ez már menő. Lényegében lehet edzeni a stábot. Na ez nagyon menő, ez nagyon király. Való életben is ez egyébként így működik. Szoktak komolyan edzeni, és hát rá lehet menni itt nagyon különböző dolgokra. Hát ez nagyon tetszik. Ez nagyon tetszik. Nagyon tetszik. Ez nagyon jó. De hát ez valójában ez nem nagy fejlesztés, se közepes, ez egy apró dolog, amivel jó érzés lesz játszadozni. Szóval ez így szerintem ennyi. Ez tök jó. Ez tök jó. Hát ez olyan, mint futballmenedzserben az, hogy hogyan edzed a csapatod. Kurva jó, nem? Az is. Két fontos dolognak kell változnia szerintem az AI-nak stratégiában, hogy ne csak a sablonokat tudja, és az autófejlesztés. Ha ez megvan, szerintem már egy jó játék lesz. Így, ahogy mondod. Így van. Így van. Tehát nincsenek nagy elvárások. Ami van, azt csinálják meg kurva jól. Meg esetleg bővítsék, meg így van. Tehát autófejlesztés, stratégia, így van. Lepjen meg, húzza ki alódad a széket az ellenfél, és a többi. Legyen nehéz, 5 éven keresztül ne nyerjek semmit akár. Én adnám. Hát kurvára nem érdekelne. Én nagyon szívesen izzadok vért. Nem probléma. Tehát itt vannak különböző sablonok. Óriási. Ha. Mit gondoltok? Ez tök jó, nem? Havonta állíthatod az edzésüket. Hát, ja, igen. Hát ki tudja. Úgy néz ki egyébként, hogy igen. De ez lehet, hogy úgy fog működni, hogy egyszer megtalálod a metát, itt is biztos lesz egy meta, és akkor bám, kész, az menjen mindig. Csak ezt előre majd, amikor ott leszünk, akkor ki kell gondolni, most nem vagyok én olyan hangulatban, hogy ezt már most így előre kitaláljam, de amikor ott leszünk, akkor biztos, hogy majd tök jó kitaláljuk, és akkor ezt fogjuk használni. Hú, de várom azt a 24 órás adást ebből. És itt fáradhat, nyilván a fáradtságra is figyelni kell, hogy azért ne terhel túl a stábtagokat. Tök jó. Assza. Na, örülök, hogy erről kaptunk videót, és elég korán. Lehet, hogy ez a játék is korábban fog érkezni? Jó lenne. Jó lenne. Ha mondjuk, hogy is július közepe, az tökéletes lenne, vagy július vége. Esetleg. Hú, de meredek lenne. It all needs to be in a perfect, nice little rhythm. So try to keep that fatigue and not get too wary is definitely going to be useful. You can see the estimated pit stop time is down a little bit because they're not fatigued, they're ready to go, and there's a big drop in a chance of mistake. So you want that to be. Most itt a srác mutogatja nagyon lelkesen ezeket a dolgokat, azért na, király a grafika. Nagyon király. Az meg egy menedzser játékban, ez a grafika egyszer hihetetlen. Mi volt itt? Bocsánat. Timings. A legelejétől. Igen, számolja, hogy mennyit vagy bent a boxba, igen, de hát ez azt hiszem eddig is volt talán. Dudley? Ki az a Dudley? Az a mérnök? Russellnek a mérnöke? Vagy esetleg ő már egy másik stábtag? Lehet, hogy több stábtagunk lesz, akik esetleg beszélnek majd Russellhez, de hát csak a mérnök szokott beszélni a versenyzőköz verseny alatt, vagyis hát legtöbbször legalábbis. Aha, értem, Micsú. Oké. Egyébként minden tartalomgyártó ugyanazt az anyagot kapta meg, és azt az alá beszél esetleg, vagy
Ez hogyan működik? Expanded serious simulation. So you can now track Igen, aha. F3 for potentially És itt a box kiállás 3,9 volt a kiállás, te jó Isten. that future Na várjál, minden képkockánál meg kell állni, mert... for potentially Na itt például nagyon homályos minden, ez mitől van? Mi ez a felvétel? Meg itt nézd oda, itt ez mi? F2 and F3 for potentially Ez fura. Meg ott a bal felső sarokba ki is van húzva, hogy hányadik körnél van a verseny. that future driving Na igen, aha. F1, F2, F3. Nagyon jó. Lehet menni vajon F2-es, F3-as autókkal? Vagy ez mi akar lenni? Lehet, hogy az F2, F3 nagyobb szerepet fog kapni. Én nem hiszem, hogy azokkal is lehetne menni azok az autókkal, hanem inkább csak valahogy, mint mondjuk a futballmenedzserben, hogy egyszerűen figyelned kell az utánpótlásra esetleg. Lehet, hogy nagyobb hangsúlyt fog kapni az utánpótlás? A fiatalok? Szimulálva lesz. Aha. Óriási. Az is már jó. Az is már valami. És eredményeket fullosan látod, hogy ki hány szekre végzett. There might be a particular driver that's just on the form and just delivering every race, and you're like, okay, he has to be my number 2. Kurva jó. Na ez tök menő. Hát ez tök menő. Még közelibb készed az egészet. Még realisztikusabb minden. Jó? Jó, de ez megint csak apróság. Improving one of several performance ratings based on their selected focus. So you may want to focus on overtaking or just pure pace. For example, it's sort of up to you. Additional experienced drivers will see the development rate. So driver development has changed a little bit. Drivers will now develop their skills through the player's designated development focus, improving one of several performance ratings based on their selected focus. So you may want to focus on overtaking or just pure pace. For example, it's sort of up to you. Additional experienced drivers will nagyobb beleszólásunk lehet abba, hogy hogyan fejlődnek majd a fiatalok. Fiataljaink. Tök jó. So Alonso might possibly go down, but if they're still performing on the track, that won't recess as much, if that makes sense. So this was definitely a community-driven addition, a very, very cool addition, and very realistic actually as well. So drivers and staff can now be recruited for the beginning of the following season, adding, a greater flexibility in how team Aha, tehát a következő szezonra már lehet szerződtetni. Tehát nem mert eddig ugye úgy működött a szerződtetés, hogy azonnal. Most már ki lehet válaszolni, hogy majd a következő szezonba. Oké. Build their team for the future. So, for example, we had Danny Ricciardo last season. Obviously, Oscar Piastri was hired for the next following season. So I like that a lot. So you may spot a driver. You know for a fact you definitely want to get them in the next season. Ez a driver confidence, ez az autó ismeretet jelenti, ugye? Vagy ez az autóval való kapcsolat, ugye? Vagy ez mi a lószar? Okay. We can also save a bit of money because obviously if you decide to kick out a driver, it's going to cost you. But you may have a driver like De Vries, for example, who just isn't performing, and you want to do that immediately, and that's up to you. You are the team principal. You are the leader of the team. You can do whatever you want, but I do like how realistic it is. Team, for example, who just isn't performing, and you want. Na hát ez jó igazából, hogy a versenyzőknek lesz egy ilyen, hogy is mondjam, jellemvonásai, vagy minek lehet ezt mondani? Ez tök jó. Tök jó. Tök jó. Ez egyébként, tehát ez nem teljesen az, ami volt, hanem ez már egy picikét máshogy fog működni.
Ez egy kicsit mélyebb. Mélyebbnek tűnik. Ezt is hiányoltuk, igen, igen, igen. Fasza. Tök jó. Hát ez tök jó. Ez tök jó. Igen, igen, igen. Így kevésbé lesz ilyen GPS. You are the team principal. You are the leader of the team. You can do whatever you want, but I do like how realistic it is, and a little bit less punishing on the drivers that maybe aren't performing. It would be quite interesting to see what happens if you change your mind. Can you go back and sort of cross out the contract? That'd be quite cool. I'm adding this later on after I finish the video, but basically I forgot there's a new camera view where you can zoom out, go where the little dots go around. It's quite hard to sort of work out where you was on the map. It's more of like an aerial helicopter view with the dots going around on the map, and it looks definitely a little bit better. I'm hoping I'm allowed to talk about that, but anyway, yeah, that's a pretty nice little addition. A new camera view, or updated camera view. Right, so there's 3 more changes that we're going to talk about: driver confidence, tactics, and tires. So these are all areas that have been significantly developed, which will add new considerations for players. Driver tactics can now be expanded to balance the risk and reward nature of competition. Whilst the new ERS battle assist option will support both overtaking and defensive strategies once a rival is within DRS range, the tactics which are issued will affect tyre temperature, which this season will play a big key role in strategic considerations. Both surface and the carcass temperature will change throughout the race based on varying factors, such as the ambient temperature and the driver's own ability, affecting tyre degradation levels and influencing the likelihood of mistakes. We know how important tyres are now in F1. I don't really like the focus on tyres that much. I want them to go flat out, 100% all the time. But I guess that just isn't realistic right now. But yeah, managing the tyres, managing the tyre temps is definitely going to be important. And again, your sort of driver confidence is going to be absolutely key to this. Driver confidence was in the previous game, but they've really sort of made a bigger focus on it as well. Both these features are underpinned by a new driver confidence system, which will give team principals a visual indication of whether their drivers Pirosba van a gumi most. performing, which is crucial Király. in understanding how hard they can push their drivers to achieve the best results. So maybe you have a very low confident driver going into a weekend. You know, potentially you can't push them too much. If you played the first game, you know, if you put it in like overtake mode, ERS on, fuel on, ultimate push. Mistakes do happen, crashes do happen. This was also a question I asked, by the way. Have they updated the crash models and the crashes? It's felt a bit unrealistic at times. And they definitely have updated most of all of the systems in the game. But yeah, crashes have been improved. There is a couple of things I can't talk about that we saw during this presentation. But overall, lots of sort of tiny additions which will add and definitely improve the game in terms of how you deal with driver confidence. The contracts, I think, is a good addition. Having a sort of deeper series simulation with the F2 and F3. There's lots of nice changes. Definitely. Mándi feje hogy néz ki, baszki? Mi a szar? Mi ez? Hát nem már. Hát nehogy már most ezzel a fejjel fog ő játszani? Vagy versenyezni? Mi? Nem. Hát ez mi a szar? Durability? Volt ilyen? Alkatrészeknél volt ilyen, hogy durability? Észre se vett, hol? Tényleg, bazd meg. Hogy egy idő után elkopnak az alkatrészek 9000 kilométer után, az mit jelent? Egy verseny az hány kilométer? Mondjuk egy átlagpálya 5 kilométeres, átlag körszám 50. 55, tehát szám 55. 55-öt szorozzuk föl. Mennyivel? 5-tel?
250-300 kilométer? Jól számoltam? Tehát 300 kilométert versenyzek körülbelül, ugye? 300 plusz-minusz 20-30. Hát akkor lényegében az 20 versenyt az ki fog bírni körülbelül. Egy alkatrész. És ez egy karosszéria alkatrész természetesen. Ez egy karosszéria alkatrész. Ez tök jó. Egyébként hát nem tudom, hogy ez a való életben hogy működik. Valószínűleg ez egyébként valósághű lehet. De ez azért elég sok mindenbe törekednek a valóságra. A realisztikusságra. 305 a minimum? De ez... Aha. Ja, plusz időmérő, meg a szabad edzés, igazatok van, tényleg az belesek. Akkor mondjuk azt, hogy 350 kilométer? Testing and over. Ja, tényleg, igazad van. Lehet, hogy lesz majd félrefejlesztés is. Aha. Haha. Na, az mekkora lenne. Baszki, érdekes meglepetések. By the way, have they updated the crash models and the crashes? Meg, hogy van egy újfajta RS opció? Azt nem láttam. Most of all of the systems in the game. But yeah, crashes. Milyen opció? There is a couple of things I can't talk about that we saw during this presentation, but overall, lots of sort of tiny additions which will add and definitely improve the game in terms of how you deal with driver confidence. The contracts, I think, is a good addition. Having a sort of deeper serious simulation with the F2 and F3. There's lots of nice changes. Definitely, obviously the new tracks, the new cars as well, the new drive. Top up. Aha. Tehát akkor az a hiper durván feltöltő. Ja. Na hát a kurva jó, hogy berakták. Hát persze. With like maybe like a, I don't know, like a DLC or a season pass or something like that, where we get like a pay £20 or $20 and we get the 23 season potentially. I think that would have been quite cool. It's very hard to tell until I actually physically play the game how these minor changes are really going to add to the game. There's some good changes for sure, but is there enough? I think that's up to the buyer, and it's up to you guys to decide. Big fan of the first game. This is definitely going to be improved, but is it improved enough? Thank you guys for watching. Hope you guys enjoyed the video. Let me know what you think in the comment section. Hát ez nem sok amúgy igazából. Hát ez nem olyan hű, de mit tudom én mi. Arról nem kaptunk igazából semmilyen infót, hogy most az ellenfelek hogyan fognak fejleszteni. Mennyivel lesz nehezebb. Ígéretesnek tűnik, tehát úgy tűnik, hogy azért foglalkoztak vele elég szépen. Igen, kivették a deployt. Description, that, yeah. I won't say any more in case they get in trouble. So in the back, but I do. It would be quite interesting. Jó, itt van, aha. And a little bit less punishing on the drivers that. Igen, deploy van, tehát van a Shiba. Ja nem, a top up az ilyen... Az ilyen mi? Az ilyen... Ilyen nagyon-nagyon finom spóroló. Aha. Jó, az is jó mondjuk, az is jó. Tehát, hogy azért nyomja, de azért spórol. Használgatja, de ilyen... Ja, jó. Mi? RS Battle Assist, ilyen van. Közben ez is itt van a nagy fejem mögött. Ez is érdekesnek tűnik. Hát... Overtake lett kiszedve? Aha, tehát és akkor ahelyett került be ez a Battle Assist. Jó. Igen, ez előzése és védekezése van. Igen, ugye korábban volt overtake meg defend, tényleg, ja, most összeállt. Aha. Igen, óriási. Szia, Benzoflexion. Ja, igen, Stuttgart, így van, igen. Valóban, így van. Igen.
az már óriási dolog lenne, hogyha tényleg a hibákat javítanák teljesen, nem lenne bugos, és tényleg az, hogy lehessen igazolni csapatról csapatra, ne kell mindig új karriert kezdeni, hanem legyen nehéz, vagy akár egy csapattal le tudjál húzni mondjuk 5 szezont, tudjál brillírozni, legyen egyszerűen nehéz. Csak azért valljuk be, nem egyszerű nehéz játékot csinálni talán. Azért a mai ilyen tryhardolós világban igazából az interneten már minden fönt van, és hát hamar rá lehet jönni azért a dolgokra, továbbítjuk, körbejárja nagyon gyorsan az internetet, hogy mi a meta. Hát így van, Rend, igen, így ahogy mondod. Tehát azért, hogy elég gyorsan rá lehetett jönni, így van. Hát gyerekek. Jó. Örülök neki. Örülök neki mindenféleképpen, hogy valami életjelet, komolyabb életjelet adott magáról ez a játék. Hát kíváncsian várom, bakker. Elég lesz ez vajon? Hát remélem, nagyon ajánlom nekik. Hát majd a VOD csatornán vissza fogod tudni nézni szerintem. Egy 24 órán belül shots per kb. Mesoflexion. Úgyhogy ennyi. Na jó, skacok. Én most búcsúzom, és akkor holnap találkozunk. Holnap szerda, és valami lesz. Valami lesz, valamit kitalálok, és akkor az nagyon lesz majd. Lehet, hogy iRacingezünk, lehet, hogy nem, de valószínű. Méghozzá új pálya, méghozzá nagyon. Ami nem tudom egyébként, hogy milyen pálya. Mercedes-e, vagy sem, vagy mi van ott, hogy van. Majd meglátjuk, ha esetleg az lesz. Hát az nem hiszem, Róka. Az nem hiszem. Így van, holnap lábnap, így van, igen. Meg vál. Igen. Főleg bal vál. Na jó, skacok, jó éjszakát nektek, vigyázzatok magatokra, és köszi, hogy itt voltatok. Holnap tali. Érezzétek jól magatokat. Köszönöm a követéseket, a támogatásokat. Büdös nagy tapsor mindenkinek. Jó éjszakát kívánok. Szervusztok. Üdv mindenkinek, papa.